Körülbelül ilyen 23. októberében voltam a házi orvosnál, és akkor ugye negatív eredményekkel telt az idő, és januárban kerültem életveszélyes állapotba, kórházba. Azt hittem, hogy tüdőgyulladás vagy valami súlyosabb, de nem halálos betegség. Rákos voltam, nyirokrákos, konkrétan Hodgkin linfómás. A szívemben is víz volt, olyan súlyos volt a helyzet, úgyhogy azonnal el kellett kezdeni a kemoterápiát, nem diagnosztizáltak időben. Nagyon sok tünete, mellékhatása előjött a kemoterápiának. Ismertem már máshonnan a gépet, de nem ezt a típusút, nem a sporcot, hanem az alapgépet, ha hívhatom így. Egy kezelés után is azonnal lehet érezni az életminőségi javulást. Alapvető problémáim voltak, hogy a víz volt a mellhártyámon. Hazamentem, és sokkal jobban lélegeztem. Nagy szerepe volt abban is, hogy én tényleg gyógyultnak lettem nyilvánítva, mert úgy képzeld el, hogy az utolsó 3 vérképem nekem tökéletes lett. És az ritka rákosoknál. Úgyhogy nagyon sokat segített a gép.